nem értem, mire jó elkezdeni most pattogni. Hát összvisz, 3 év van már csak hátra is pont. Hülyeség, hogy most akar kihozni minket a Tibi. Biztos készül megint valamire, balhéra, nyilván ahhoz kellünk. Én már lehiggadtam, már nem vagyok az a balhés csávó, meg minden. Hát, gondoljatok bele, utoljára 8 éve voltunk a pályán. Megváltoztak az idők is, nem? Hát gondoljatok bele, 8 év. 2920 nap. Hát, formában vagyunk mi még egyáltalán. Mondjuk én gyúrok, meg minden, de értitek, hogy mondom. Akkoriban sok minden más volt. Nem volt Wi-Fi, SP, Facebook. Tényleg, Pszichó, te fenn vagy a Facebookon? Csak kérdeztem. Iviv? Ja? Mindegy. Akkor bejelöltelek volna. Na mindegy. Jó itt a kaja is különben, nem olyan rossz egyáltalán. Meg mióta a Sanyikát behozták, már nem engem reszelnek minden este. Tudok zuhanyozni is, kicsit a járásom is rendbe jött. Már ő itt a hamupipőke, igaz, Sanyika? Ha? Hülye vagy, mi? Ja. Na mindegy, mi majd vigyázunk rád. Minden olyan lesz, mint régen, ugye, srácok? Gyere. Bocs, srácok, mennem kell. Persze, menjél csak. Mi majd megvárunk itt. Ez fájni fog. Argo 2. Beszállhatsz a bizniszbe! Ha akarod, hogy legyen Argo 2, klikkelj most! www.argo2.hu Rajtad múlik!